Elkészült a Templom utca, Mogyoró utca, Fálcán utca közötti szakaszának aszfaltburkolata, itt a patkaépítés és tereprendezés is befejeződött. A Csanád utcában is befejeződött az aszfaltozás, jelenleg még dolgoznak az aknafedlapok színbehelyezésén, a kapubejárók és patka rendezésén. A Körte utca aszfaltozása is befejeződött, itt is hátra van még a patka és a tereprendezés. A Kosbor utca is új aszfaltréteget kapott, az útcsatlakozások aszfaltozása még hátra van. Itt továbbra is útszűkület és 30 km/h korlátozás van érvényben. A belvárosban a Deák Ferenc utcában 80%-ban elkészült a járda új aszfaltburkolata, a még hátralévő szakasz aszfaltozása a következő héten várható. A László utca Incédi sor között lévő járdaszakasz felújításánál elkészült a járdaburkolat alapja, hamarosan sor kerülhet az aszfaltburkolat építésére. A Bocskai utca, Hunyadi utca és Incédi sor közötti szakaszán épül a járda és az út szegélyezése, ami várhatóan a hétvégére elkészül. Zajlik a Nyár utca felújítása, várhatóan ezen a héten befejezik az aknák színbehelyezését, és ez az útszakasz is új aszfaltburkolatot kaphat. A Kertvárosban a Bottyán utcán a Huszártelep irányából a Derkovics utca irányába baloldalon útszélesítés zajlik, ezen a héten még földmunkákkal. A Derkovics utca Szirom utca közötti szakaszon parkolót és járdát építenek. Borbányán a Lujza utcán továbbra is csak egy irányba lehet közlekedni, a behajtás a Kállói út felől a Tünde utca irányába megengedett. Jelenleg a haladási irány szerinti baloldalon járdaépítés zajlik, mindkét oldalon útszegély bontás és átépítés. Örökösföldön folyamatban vannak a Törzs utca 4-es főút kereszteződésben a jobbra kanyarodó sáv bővítési munkálatai. Jelenleg a közmű kiváltás zajlik. Kérik a járókelők és az autóvezetők megértését, fokozott figyelmét, és ne megszokásból közlekedjenek.